Asperján Eszter vagyok, 41 éves, egy 8 éves kislány édesanyja, és most kezdem el a saját vállalkozásomat építeni. Az én vállalkozásom egy olyan termékre alapoztam, amiből rengeteg fogy, nemre és korral való tekintet nélkül bárki használhatja. Szia, Kovácsik Ildikó! Szia! Amit te hoztál, valójában annak a lényege maga az ötlet. Így van. Ez egy saját ötlet, a szívügyem, de én ezt már meg is valósítottam. Mennyire egyedülálló vagy utána néztél le, hogy ez az-e? Én még ilyet nem láttam a világon. Akinek eddig megmutattam a terméket, azok körében osztatlan sikert aratott, és most már biztosan állíthatom, hogy megállja a helyét a magyar piacon. Mi múlik ezen a tárgyaláson? Eldőlhet a jövőm, a sorsom, ami egy olyan irányba fordíthatja az egész életemet, amire mindig is vágytam. Kint várlak majd, jó? És a szápák már várnak. Így. Köszönöm szépen. Befektetőre azért lenne szükségem, hogy egy nagyobb kapacitású céget tudjak rögtön elindítani, amivel akár egész Magyarországot leteríthetnénk. Sziasztok, cápák! Szia! Szia! Asperján Eszter vagyok, Zalaszentgrótról érkeztem hozzátok. 20 millió forintért jöttem, a cégem 10%-áért cserébe. Egy csodálatos 8 éves nagylány, Emma anyukája vagyok, akit fél éves kora óta nevelek egyedül. Amiből a legkevesebb van egy ekkora gyermek mellett, az az én idő. Nálunk ez általában este 8 óra utára esett, Emma ilyenkor már aludt, és én hetente egyszer megpróbálkoztam egy filmnézős estel. És itt jött képbe a legnagyobb bűnöm, a pizza is. Fogtam a kis dobozomat, és azonnal a kanapéra telepettem vele. Ha a futár időben érkezett, a doboz alja olyan forró volt, hogy égette a combomat. Ha kicsit késve jött, addigra a doboz alja teljesen átázott. Pár zsíros nadrág és elégetett comb elég volt hozzá, hogy elkezdje gondolkodni, hogyan is lehetne ezt a problémát kiküszöbölni. És ekkor jött az ötlet egy olyan doboz formájában, ami pár egyszerű mozdulattal áttálcává alakítható lenne. Ti láthatjátok először, itt debütál a pizzágy. Első ránézésre egy sima egyszerű doboznak tűnik. De amint elkezdem kihajtogatni, rögtön láthatjátok, hogy itt azért jóval többről van szó. Egy dupla falu doboz az egész. Majd fogom, a pizzát középre helyezem, összesen 4 egyszerű hajtásról beszélünk. Kihajtom ezt az oldalát, majd ide visszahajtom. Megfordítom a dobozt, óvatosan megemelem az egyik felét, behajtom az egyik lábát, a pizzát visszacsúsztatom középre, majd következik a másik láb. És íme kész a pizzágy. Ez jó! Plusz kényelmi funkcióval is bővítettem, terveztem bele egy pohártartót is, így már az italom is kellő biztonságban és elérhető távolságban van. De nézzük számokban. Mint említettem, Zalaszentgrótról érkeztem. Itt naponta 200 doboz kerül forgalomba. Teljesen biztos vagyok benne, hogy a napi 10 000 doboz gyártása és értékesítése már egy 100 km sugarú körben is teljesen reális szám, és akkor még nagyon messze vagyunk egy egyetemi várostól, Budapestről nem is beszélve. A pitchemet azzal indítottam, hogy 20 millió forint lenne szükségem a cég elindításához. Ha úgy gondoljátok ti is, hogy ezt a terméket nem lehet apránként bevezetni a piacra, hanem egyszerre kell robbantani vele az egész magyarországi piacot, akkor bátran felajánlanám a cégem 49%-át 100 millió forintért cserébe. Hiszek benne, hogy ez egy gyorsan megtérülő befektetési forma. Köszönöm megtisztelő figyelmeteket, és várom további kérdéseiteket. Köszönjük. Ha jól értem, akkor van az emberiségnek egy ilyen égető, főleg öleket égető problémája, és azon gondolkodtam, hogy ha plusz egy réteg kartonpapírt raknának a pizza alá, akkor már nem ázna át, és már nem égetne annyira, ugye? Nagyon jó a meglátás, de tulajdonképpen ott te csak azt fizetteted meg a vevővel, egy plusz réteget, de semmi plusz funkciót nem adsz mellé tulajdonképpen, mert így azért, ha most belegondolsz, hogy ide beleöntöd a kis italodat, benne van a pizza,
megfogod, oda viszed, leülsz kényelmesen, öletbe rakod. Tehát azért egy más feelinget nyújt, mint amikor mondjuk azzal a dobozzal az öletbe ülsz, és megpróbálod elérni a dohányzó asztalon az italodat mellé, és közben ott tehát, hogy szerintem ezzel egy olyan plusz funkciót adok neki. Eszter, ne haragudj, tudnál valami más funkciót is rendelni ehhez, mint hogy ülünk a kanapén, és az ölünkben van? Akkor mutatok még valamit, jó? Na. Ami közben merült fel egyébként, és ez egy plusz dolog lett. Próbáltatok-e már pizzás dobozt a szemetesbe elhelyezni? Tehát az szerintem aztán. Az egy igen. Végképp katasztrófa igen. Történet. Nem tudod belehajtani, elfoglalja. Most addig én ezt eddig ide áthelyezem, jó? Nem bele tudom, erőszakka. Hogy amikor megpróbáljuk ugye a normál pizzás dobozt behelyezni a szemetesbe, és azt összehajtani, tényleg egy katasztrófa, akkor nézzétek. Ez tulajdonképpen ennyi. És ilyen kicsi darabokba már is mehet a szemetesbe. Tényleg? Ez egyébként ötletes dolog. Ezt ugyanúgy össze lehet hajtani, és ez ugye már könnyebb összehajtani. Ez működhet. Térjük vissza a komolyságba, ez egy aranyos termék. Hogy számoltad ezt az üzletet? Az üzleti tervet én úgy építeném fel, egy normál doboznak az előállítása, tehát az anyagköltségéről beszélünk, egy normál doboz alap anyagköltsége 26 és 28 forint között mozog. 10 forintot keresünk egy dobozon, amit 50 forintért értékesítünk. Ez a doboznak az anyagköltsége, nyilván mivel dupla falu dobozról beszélünk, pontosan a duplája. Tehát összességében els alaphangon ez egy olyan durván 30 forintos pluszköltséget jelentene anyagköltségbe. Ezt a dobozt adjuk 100 forintért, és 20 forintot kerestünk rajta, és akkor rögtön én azt gondolom, hogy a mai pizzárak mellett egy plusz 50 forintos áremelés, ez tényleg elenyésző. Hány pizza fogy naponta Magyarországon így házhoz szállítással? Tehát most én ahhoz tudom hasonlítani, hogy az Alaszengrót 6000-es kisváros álmomban nem gondoltam volna, hogy napi 200 doboz forgalomba kerül ott. És akkor onnantól, ha azt mondom, hogy ott van mellettünk egy 60000-es nagyváros, tehát, hogy ott már ott rögtön egy tízszeres szózóval számolhatunk, de ne számoljunk tízszeresel, mert több lehetőség van esetleg, de én azt gondolom, ha országos szintre megyünk, és egy teljes, tehát egy kizárólagos forgalmazást tudunk elérni, akkor én úgy gondolom, hogy ez a szám ez jóval magasabb. Mennyivel számoltál? Én azt gondolom, hogy egy országos szinten a napi 30-40 ezer doboznak ki kell mennie. Napi 30-40 ezer darab? Aha. Az azt jelenti, hogy majdnem a teljes ország lecserél a te dobozodra a dobozé. Ajaj, Eszter, az a baj, hogy azt érzem, és ez nagyon rossz érzés egy befektetőben, azt érzem, hogy a kinézett piacodról nagyon keveset tudsz. Nyilván nem vagyok, de teljesen biztos vagyok, abban biztos vagyok, hogy ez működőképes. Az, hogy nem vagyok felkészült a piacról, azért ez szerintem, tehát azt meghatározni, hogy Magyarországon mennyi pizza doboz megy ki. Most, ha nekem bevallottak ott helyi viszonylatban 200 dobozt, az sem biztos, hogy nem tudok, hogy mennyi megy szintem. De Eszter, az üzlet, az nem bevallás alapon megy. Egy piacról, hogyha én piacra akarok lépni, bármivel, még én is, 30 éve vagyok a szakmában, nagyon komoly piackutatást végzek. Tehát az, ahogy a Petya mondta, az egy rossz hír, hogy ezt nem tudod pontosan. Az, hogy te mit gondolsz, meg mit hiszel, az egy dolog. De az nem befektető képes. És éppen ezért köszönöm szépen neki számot. Köszönöm szépen. Nagyon tetszik az, hogy valami újjal, valami mással próbálkoztál. Nem csak próbálkoztál, hanem van egy olyan terméked, amiben hiszel, hisz a te kis saját második gyereked, én úgy érzem. Igen. Ami nagyon sok örömet adott, viszont azt gondolom, hogy ezt üzletileg nem gondoltad végig. Köszönöm, de én kiszállok. Köszönöm. Azon gondolkoztam, hogy a pizzás doboznál egyszerűbb, olcsó, funkciójú dolog szerintem kevés van így a mindennapi életünkben. És ez a dolog, ez ennyi. Ez ezért ennyi, mert ennyire használjuk. És hogyha kicsit zsírosabb az a doboz, akkor az ember kirakja egy tányérra, vagy egy műanyag tálcára, és utána elmossa.
valószínűleg fele annyi idő alatt, mint amennyi alatt én össze tudnám ezt rakni, meg negyed annyi idegeskedéssel. Igen, te nagyon begurulna. Az én türelmem ehhez a dobozhoz kevés, azt éreztem. Úgyhogy én magában a koncepcióban kételkedem, a problémát és a megoldást is kicsit billegősnek érzem, úgyhogy ezért én kiszállok. Köszönöm. Egyik hobbim, amit kevesen tudnak rá, hogy én nagyon szeretek alkotni dolgokat. Dizájnolok, vágok, ragasztok, készítek. A feleségemnek is ez egy nagy hobbija. Úgyhogy én teljesen értem azt, hogy ebben mennyi örömöd lehet. Ugyanakkor szerintem 20 vagy 100 millió forintot ebbe fektetni értelmezhetetlen, mert sosem térülne meg. Ugye nyilván azért kezdtem úgy a pitchemet, hogy 20 millió forintra lenne szükségem 10%-ért cserébe. Ebből az indulás kivitelezhető lenne. De azt mondom, hogy ha egyszerre szeretnénk mondjuk le, ezt, mint vállalkozók nyilván ti is tudjátok, hogy ahhoz, hogyha mondjuk azt mondom, hogy egyszerre szeretnénk robbantani vele, ahhoz ez nem elég. Csak a 20 millió forint is viszonylag sok pénz, sok a 10% egy nagyon picike rész. Jó, hát és az a probléma, hogy te azt állítod, hogy ez lehet. A dizájnod, ami van, ez 180 millió forintot ér. De ez üzletileg nem tartott, hogy tudjál válaszolni a kérdéseinkre. Ez egy kreatív hobbi, és jól áll neked, de én kiszállok. Köszönöm szépen. Lehet, hogy neked van igazad, és lehet, hogy tényleg hiánypótló termék. Az egész világ nem jött rá, és mi se jöttünk rá ma este, hogy te feltaláltad azt, amire minden pizzaevőnek szüksége van. De se értékesítés, se tulajdon, se semmi nélkül. Nem szabad rögtön bejönni egy 200 milliós vállalat gondolatával, és nem szabad 100 millió forint befektetést kérni. Most egy picit előre szaladtál. Én ezért kiszállok. Nagyon szépen köszönöm mindenkinek. Köszönöm a lehetőséget. Köszönjük szépen. Szia. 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 Jaj, de kár ezért. Van egy jó ötlete, és azt mondaná, hogy kéne egy kis pénz, hát ha működik, megnézném. Az értelmezhető. Az értelmezhető, ez értelmezhetetlen. Arról beszélgettünk, miért bejöttél a cápákhoz, hogy nagyon nagy a tét neked. Hogy érzed most magad, hogy nem jött össze? Elkeseredve nem vagyok. Ez valaminek a kezdete, megpróbálkoztam, most ez nem sikerült. És akkor most honnan lesz meg ez a pénz? Megoldom. Akár a föld alól is előkerítem, de ezt nem fogom abba hagyni, tehát ez a termék, ez a piacra fog kerülni, ebben biztos vagyok. Sok sikert, köszönjük szépen, hogy eljött. Nagyon szépen köszönöm. Szia.